Vad är internalet? No, dacci bola, vai. Ho fica assim, Guga. Calma, dá sem resposta. Udah melatang mau cepat tadi. Ma più ti lascia bozza, c'è Perché non vedo baš. Ring mennyi. Otta még! Speriamo una sbagliata. Oh, ma adesso si fare a buon Sőt, benne, hogy tud meg?
Ja, det var. Nähdäänkö hyvä, miten sitä on näitä 5 star? Marta, Vorra vaan! Christian, Sabu Hülegmaata Passakaan Shaban! Joo. Järis, kuntonsa Patti Keite! Peter, justiin duumaan! Andiamo, ce lasciamo! Hei! Kuitelu! Vanja viihot täällä. Vanja viihot täällä sitten.
Már maradtak a másik fél időben, vagy kézzel, láttam? Már maradtak, vagy ezért? Nagyon hallottam, Anci, ott a másik Hari. No. Ci va fuori di Fordítsa, Dávid! Fordíts a másik felé! Gyere szembe! Nem tolja. Azért, hogy így később. Szép Pecska! Húzzaj! Kinek? Olyanokat csinálhatok, bazd meg, nem igaz. Non kéne menni valamelyik. No. Ez az! Ne. Gyuri! No? Ilyen várok kettő. Azzal nem. Pitkifutás! Ez az! Húzzam! Húzz! Jönnek ki vissza, Mi nem adta már ezért? Mi nem adta másik? Nagyon. Jó! Arra szépen,
Én azt hittem áruk lesz, így kiállóra. Igen, jött neki a azaz, Patikán! Tippottelua! Lähti pooliin, lähti lopunen väärä. Joo, niin kentät väga vastenarvois. Joo, mä oon vaikka kuvata sitä kiinni. Eikä mulle kun mä ne väitsin. Kova, mennään nyt jälkeen. Mitäs pittiin? No. Vamos, Maros! Aina otos! Nyomjatok mut! No! Los kinät kuuluu. No, no. No, päät. Lup! Missä puhuja? Di mana motor? Saya kata motor. Outro. Kata motor. Bila ini kita motor. Outro. Kita kata. Kita hei ya. Kita mau terus harus pilih. Iya, Paljon piha! Koko juu! Teikko! Lämpö! Joo. Azos! Joo, minkä unohdus? Haisten alku. Azos Suusi! Meni, meni! Aina joo!
Bravo, ez az! Most ilyenkor kell rátenni négyet. Ő már kettőt tett rá, virülveti. Nem baj. Ér oda még. Ér oda még. Csipász, nézd most, csipász! Hát egy beszéljük jövő héten. Pénteken. Vagy ősz. Lassan, lassan, lassan! Ma jó! Ma mi lesz? Annyit mind a félre, amit tudsz. Jó, Mesterhalmos! Majdnem megmódozta, hogy? Csak a kevót fogjon! Jó baj. Figyelj, hogy bejebb sérült le kevót. Minden... Gyere, gyere, csak menj, gyere vele, magad! Jön a Matyi, indulj, no! Vagy a Matyi, ma lövőhely. Viki van ott! Mi van, Csiki? Jó. Valami Jó, még egyet is lehet, hogy 20-szor színlapjálni. No! No! Mi történt Tetra? Bazd meg! Vagy a lyuka? Meg a spray. Profiga futballra dançálunk. Nem probléma. Menjünk végre. Tényleg a második Jó.
Azt akarom a fővezető. Kevo Mester Almosír! Kevad, mindig lett volna! Mit vagy, Kevo? Sajnos nem. Csinálta meg talán. Oda, már is volt ügyek. Volna Kevo. Mester Almos meg tud dolgozni! Hát gyerekek, Ámos! Subaróza, fújja! Kevo basz meg! Semmi, az semmi egyszerű. Erőlted. Megvan akkor. Mondd meg könnyebben, ne jelenj! Nekem több. Vigyázz, te járítják már a valamit. Hogy hozzak? Hozzak valamit? Előzőt? Előlevet? Előlevet hozzak? Jó, Mester Almos, hogy úgy kapjuk, és hazír. Van meg át, Megvan őt! Kom igen.
Vagy hátra, szarva. Hát az Tomi! Idén először. Hát még nem játszott most. Azért van, anyaságé. Nem látom. Mi lesz a idő a tábla? A kapusították. Van rimmen a upéderű. Mindennek a... Elrúgták! Addig Ennyire ne! Itt a megnagyobb uram van, de nem ment volna. Annyi volt, Ez az te! Aj! Hogy hiszem azt? Ezt is nélkül meg kell játszani ilyet. Da. Jó. Jó, menj be! Másik fele! Vigyázz!
jutalom! Itt van mellettem, Fani! Hogyan, ott? Az is! Mehet! Valami rossz motiváció van. Nem igen akar futni. Jó, futás! Kevo, menjél, Kevo! Kevo! Én nem, bazd meg! No! Shoot! Shoot, bazd meg! Tää hallod. Pidätkö meikäkin sen? Pötti. Pidätkö sitä meikäkin pötti? Hyvä Jukilan! Aamun äitillä. Asua Sami! Hieno vai! Paljon suusta Sami! Mainen! Jumon sai vain. Meitä vas meitä! Kyllä se näin Kevo, sä tästä mukaan. Vaikka mennään läkaan 6 minuuttia. Itt indulja! Vaikka hyppelkätetään hiippaa Men jag fick det för goalie. Vamos där. Lämpinä tyylä! Hallu! Äkillä sama tommoit paski! Lämpinä! More! Tämän juuri lämkyl! Ole säkes! Ja. Kurva vaan!
Hogy ennyire ismernek? No! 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 Ott van még a! Menj bele! Menj a Kevo! Menj a Kevo! Kevo, hogy játszol, már senkit nem tör. 7 perc van. Kisebb fejállni. No! Aztán viszem át. Bírók gyöngye! Két kopukon majdnem egy gólt. Akkor is van, megértem még. Te vagy CR! Magad! Nagyszerű! No! Basz meg! Na, mondom még, Kevo megy a Kevo kapura! Kevo, az nincs mese kapura! Jó, én vagyok a menedzsmentet. Na, Fadi! Jó! Jó! Omar! Mondtam, hogy Fadi! Hát az kell van, szintpróbál! Ez kapura kellett volna! Ja, nem lesz Mester 3-os! Ah, kellett egy perc külön van, sok előködik. Na, 20 percet ott szabít, basz meg. Nem van vele. Hat egy év, mindegy 9. Nem, az igaz? Akkor addig még úgy a meccset ide volt. Az ott volt. Ott volt. Ja, na, van ideje megsegíteni ma. Már nem csak állom meg a killa, az a baj. Már nem csak állom meg a killa. De úgy milyen jó, amikor hazavíz, mire van? Azt, hogy nem tudja neked megmagyarázni, hogy honnan van 500 millió ott. Nem így beszélsz róla, mert 500 millió ott. Nem tudom, hogy talán ez elegyíző. Jó, man of the match. Így meg is csinálni vele.
Hazudik, ne higgyél, hogy Csinálj valamit, valami. Jaj, jaj, jaj! Látod, Józsi, megtette a Józsika! Hízd már! Köszi! Az már kinek kell. Léci! Vagy csak akkor, hogyha hárapok, jó? Koptiba van meg. Vígre hozva. Digita!